Ez a telep a Salgótarján térségi hulladéklerakó, hulladékkezelő központ, ahol többféle tevékenységet végzünk. A tevékenység a hulladékkezelésben merül ki, komposztálás, hulladék válogatás, hulladék hasznosítás, építési bontási hulladékok újrahasznosítása többek között. Egy évben nagyságrendileg 45 000 tonna hulladékot dolgozunk föl. A hulladék felületére hulló csapadékvíz az folyamatosan fölhalmozódott. 2000-ben készült a telep, 2000-ben a tervek szerint még a csurgalékvíz az folyamatosan elpárolgott a tevékenység folyamán. Ez nyilván az éghajlatváltozásnak köszönhetően is évről évre halmozódott. 2020 környékére annyira nagy mennyiségben halmozódott fel a csurgalékvíz, hogy kénytelenek voltunk valamilyen megoldást keresni. Már régebben is láttuk, hogy ez lesz a követendő magatartás, hogy keresni kell valamilyen víztisztítási megoldást. Sajnos a telepben nem lett betervezve ez a víztisztító berendezés, és évek hosszú során keresztül próbáltunk megoldást keresni a csurgalékvíz kezelésére. Ez a csurgalékvíz az a hulladék, az a víz, ami ráesik a hulladékra, és mint egy kávé, mikor lefő, átmegy a hulladékon a víz, kioldja belőle mindenféle anyagokat, és ez csurgalékvíz, ami veszélyes összetevőket is tartalmaz mindenképpen, ezt nem szabad elengedni a természetbe, innen nem mehet ki. A kezdet-kezdetétől és a tervezési szakaszban is az volt a megoldás erre, hogy a csurgalékvizet visszapermetezzük és elpárolog, mint a desztillált víz, a szennyezőanyag itt marad, a desztillált víz az elpárolog, és akkor ez egy fenntartható mennyiséget eredményez. Volt egy 3000 köbméteres tározónk, de ez kevésnek bizonyult. Már látszott, hogy ez előbb-utóbb kezelhetetlen mértékűvé fog nőni ez a csurgalékvíz mennyiség, ezért kerestük a megoldásokat, csak a víztisztító vásárlás kínálkozott lehetőségnek, egészen addig, míg a Klarvin meg nem jelent a látókörünkben. Többféle megoldás volt a víztisztítás mikéntjére, párologtatás, másfajta tisztítás, de a Klarvin megoldása tűnt a legbiztonságosabbnak és a legfenntarthatóbbnak, és a Klarvin kínálta azt a lehetőséget, amit már régóta próbáltunk más cégeknél is, hogy a víztisztítót nem megvásárolnánk, hanem bérelnénk csak akkor, amikor arra szükség van, és olyan ideig, amíg a krízis helyzetet kezeljük. Ez egy csurgalékvíztisztító konténer, ez igazából a hulladék lerakókon keletkező csurgalékvizet tisztítja meg, fordított ozmózissal, ami ha nagyon egyszerűen kell elmagyarázni, akkor azt mondom, hogy nagy nyomással átnyomja a modulokon, membránokon, és úgy megszűrjük a vizet, hogy utána kiengedhető a környezetbe. Különböző hulladéklerakókban Magyarországon egy különböző mennyiségű csurgalékvíz keletkezik, és ezért nem minden hulladéklerakóhoz kell, hogy folyamatosan fixen álljon egy ilyen konténer, ezért a mi megoldásunk egy mobil megoldás, ami azt jelenti, hogy egyik telephelyről a másikra visszük át a konténert, és nyilván annyi köbmétert tisztítunk meg adott helyen, amennyire épp a telepnek szüksége van. A megállapodás az, hogy a Klarvin idehozza a víztisztító berendezését, ő vállalja a telepítés költségeit, mi pedig a megtisztított víz vagy szennyvíz arányában fizetjük a kezelésnek a költségét. Nyilván ez anyagi oldalról is, meg mennyiségi oldalról is kompromisszumos megoldást jelent, és akkor így a Klarvin addig tartózkodik itt, addig adja bérbe a berendezést, amíg mi ezt igényeljük. 3 évvel ezelőtt kezdtünk el együttműködni Salgótarjánnal, ugye ők kerestek meg minket, hogy nagyon nagy mennyiségű csurgalékvíz keletkezett a telephelyen, amivel valamit kezdeni kellene, és ugye erre az egyik legjobb megoldása a fordított ozmózis konténeres megoldása. Ha jól emlékszem, akkor egészen évelejétől szeptemberig egy 9 hónapot itt voltunk a telephelyen, és több mint 20 000 köbméter csurgalékvizet tisztítottunk meg. És azóta, hogy úgymond visszajáró vendégek vagyunk a telephelyre. Több méretű konténerünk is van, és betervezzük az egész évre, hogy a konténerek éppen melyik telephelyen és hol, mekkora mennyiségű csurgalékvizet fognak megtisztítani. És az előző telephelyről ugye ezen a héten költöztünk át ide Salgótarjánba, és ez mindig attól függ a mennyiség, hogy éppen mennyi anyagi kapacitása van, vagy éppen mennyi felhalmozódott víz van. Ez a konténer, ami mögöttem van, ez napi 150 köbmétert tud megtisztítani. Ez tervezhető, és akkor figyelembe tudjuk venni az anyagi kereteinket is, meg a úgy mondom fölös csurgalékvíz mennyiségét, és akkor magunknak eldöntjük, hogy mi az, ami tartható,
és folytatható, és akkor így beszéljük meg a Klarvinnal, hogy mennyi időre igényeljük, illetve hát inkább a anyagi oldalát emelném ki, hogy ennyit tudunk erre fordítani, és akkor ők nagyjából azért megvan, hogy mennyi vizet tudnak havonta megtisztítani, és akkor ez egy jól tervezhető. És addig merül fel a költség, amíg szükség van rá, nem kell egész évben fenntartanunk a berendezést. Mi nagyon rugalmasak vagyunk, tehát én azt tudom mondani, hogy akár az 1 hónaptól, akár az 1 éven keresztül, 2 éven keresztül, tehát hogy bármi időintervallumban, minimum 1 hónap azért az, amiért kimegyünk. Ugye nyilván ennek azért anyagi költsége is van, de nyilván van egy leszállítási költség, daruzási költség, ugye maga a köbméterenki tisztítási költség, tehát hogy azért itt egy hulladéklerakónak megfelelő költségvetéssel kell rendelkeznie ahhoz, meg tudja magának engedni ezt a tisztítást. Én azt gondolom, hogy az ilyen nagyobb lerakóknál, ahol mondjuk évente egy ilyen 20-25 ezer vagy 30 ezer köbméter keletkezik, oda már kellene egy csurgalékvíztisztító, ami fix, de alapvetően úgy gondolom, hogy mindenki másnál ez a mobil megoldás tökéletesen működik. Mert ugye ennek nincs beruházási költsége, ugye ennek csak adott időszakra van egy költség, amit ki kell fizetnie a lerakónak. Az EU-ban a csurgalékvizet egy lerakónak tisztítania kell valamilyen módon, ugye ezeket a jogszabályokat Magyarország is átvette, nem ennyire exakt módon, tehát azt lehet mondani, hogy igen, itt is kell foglalkozni a csurgalékvízzel, de például Romániában sokkal pontosabban és egy kicsit kibővítettebben vették át, ott például nem üzemelhet hulladéklerakó akkor, ha nincs víztisztító berendezés a telephelyen. Magyarországon általában az történik a csurgalékvízzel, hogy vagy egy ilyen mobil konténeres tisztítót vesznek igénybe, vagy pedig visszalocsolják a relakó felületére, amivel nagyon-nagyon kis mennyiség tűnik el, elpárolog, az is csak a nyári időszakban, de ez ilyen elenyésző százalékban, vagy pedig kommunális szennyvíztisztítóba viszik el, aminek egyrészt nagyon nagy a lábnyoma, a környezetvédelmi lábnyoma, mert szállítani kell, ugye lábon, kamionnal, másrészt nagyon sokba kerül, harmadrészt pedig ez a csurgalékvíz teljesen más összetételű, mint a kommunális szennyvíz, és egy kommunális szennyvíztisztító igazából ezt nem tudja hatékonyan megtisztítani. Ez a megtisztított víz, ez úgy kerül vissza a természetbe. Manapság azért elég nagy probléma a vízhiány is, úgyhogy a megtisztított vizet nyilván egy folyamatos kontroll ellenőrzés mellett engedjük vissza a természetbe, de mindenképpen laborvizsgálatot, akkreditált laborvizsgálatot végzünk a megtisztított csurgalékvízzel, ami már a tisztított víz, amit kiengedünk a természetbe, azt megvizsgáljuk és csak úgy engedjük vissza, nyilván megfelelő engedélyekkel és hozzájárulásokkal megtámogatva. Ezt a vizet gyakorlatilag bármire lehet használni, ez a víz annyira tiszta, akár a környező vadállománynak az itatására, akár amire használtuk is. 400 köbméteres tűzivízmedencét ezzel a vízzel töltöttük föl, de csónakázó tavat, bármit lehet alakítani belőle. Ami a megtisztításból visszamaradó zagy, ez a sűrű anyag, ez visszakerül a depóba, annak a szennyezőanyag tartalma változatlanul itt marad. Tehát ami innen keletkezett, az itt is marad, nem kerül vissza a természetbe. Ez is egy nagy előnye ennek a tisztító berendezésnek.